Üdvözlöm kedves nézőinket! Ez itt a Gömöri Krónika következő adása, amelyben ellátogatunk Birkás István képzőművész kiállítás megnyitójára és egy nőnapi összejövetelre. 2009. március 4-én nyílt meg Birkás István Dunaújvárosi képzőművész kiállítása a Rimaszombati Városi Galériában. A kiállítás a Pozsonyi Magyar Kulturális Intézet és a Budapesti Körmendi Galéria együttműködésének köszönhetően jött létre. Érkezett egy megkeresés a Magyar Köztársaság Kulturális Intézetébe, hogy sürgősen szükség lenne egy kiállítási anyagra, mivel hogy egy másik kiállítás meghiúsult különböző szervezési okokból, és az igazgatónk, Krasztev Péter épp egy katalógust nézegetett, a Körmendi Csák Galéria katalógusát, és kapásból azt mondta, hogy Birkás István képeit tudja ajánlani. A Budapesti Körmendi Galéria szívesen fogadta a felkérést. Elmondásuk szerint nagy örömükre szolgál, hogy a történelmileg jelentős és kulturális értékekben gazdag városban mutathatják be saját gyűjteményüket. Ugyanilyen örömmel fogadta a kiállítást a Rimaszombati Városi Galéria igazgató asszonya. Veľmi vítam túto výstavu, pretože je trochu iná, než by som ju urobila ja, než by ju organizovala naša mestská galéria. A práve preto je zaujímavé, že vzniká v spolupráci s Kultúrnym inštitútom Maďarskej republiky, s ktorými si veľmi ceníme spoluprácu. A ešte zaujímavejšia v tom, že táto výstava vzniká v spolupráci so súkromnou galériou, galériou Körmendi galériou, ktorá vlastne tieto diela zapožičala. To je taká tiež zaujímavosť, že nie je tu vystavený autor, alebo diela autora, ktoré by vyšli priamo z jeho dielne, ale už sa jedná o uzavretú kolekciu. Birkás István művészi pályája során a harsogó expresszionista képeit fokozatosan felváltották a visszafogott színvilágú kollázsok, majd a magyar népi kultúra elemeit felhasználó nagyméretű kompozíciók. Tehát a hangsúlyos helyekre kerültek Birkás Istvánnak a nagyméretű tárgykollázsai, eszemlázsai, idegen szóval, amelyek az alföldi magyar tanyavilág hangulatát idézik fel, tehát elemei, amelyekből felépül a kép, itt láthatóak a fadeszkák, a vakolatok, a rozsdás vasalatok, zárak, tehát ez adja meg a hangulatát és egyediségét. A kiállítás megnyitón maga a képzőművész is részt vett. Amikor hírét vettem, hogy én itt állítsak ki, mindjárt az jutott eszembe, hogy hát akkor itt valaminek van történése, történelme ennek a helynek, egy magyar ember ide kerülhet. Örülök neki, hogy a megnyitón ennyien voltak. Én a felére se gondoltam. Szép az egész város. A kiállítás április 13-áig tekinthető meg a Rimaszombati Városi Galériában.